Itt van a kezemben az idei év egyik legolcsóbb csúcskategóriás telefonja, ami néhány napja már Magyarországon is kapható, és meg kell mondjam, hogy az előzetes várakozásaimhoz képest eléggé meglepődtem rajta. Íme a Xiaomi 17. Ne húzzuk az időt, kezdjük rögtön azzal, ami biztosan neked is az első kérdésed ezzel a telefonnal kapcsolatban. Hova tűnt a Xiaomi 16? Ezt a gyártó hivatalosan nem kommunikálta, de a háttérben elég nyilvánvalóan az áll, hogy nem akartak számozásban lemaradni az iPhone-tól, emiatt pedig nagyvonalúan megfeledkeztek róla, hogy a 15 után a 16 következne, és egyből a 17-re ugrottak. A telefon tudásban nem ugrott 2 generációt, de az új modell azért bőven hozott újdonságokat, amelyekre mindjárt rátérek, de előtte, ha még nem tetted, létszik kövesd be a csatornát és nyomj egy lájkot erre a videóra. Újdonságok! Ezek közül talán a legfontosabb, hogy a tavalyi telefon 5240 mAh akkumulátora helyett az idei modellben már egy 6330 mAh akkumulátort találunk, ez pedig valóban hatalmas különbség. Még egyszer, 6330 mAh akkumulátor. A Galaxy S26-ban egy 4300 mAh akkumulátor van, az egyik szemünk persze még így is sír, hiszen a telefon Kínában 7000 mAh akkumulátorral került boltokba, de normál használat mellett a telefon még így kisebb aksival is hozza a 2 napos üzemidőt. És az előző gondolathoz tegyük még hozzá, hogy az Európában forgalmazott telefonjaiban nem csak a Xiaomi, de más kínai gyártók, például a Honor is kisebb akkumulátort raknak, hogy elkerüljék a veszélyes árukra vonatkozó szigorúbb importszabályokat. Az üzemidő nyilván erősen függ attól is, hogy mire és hogyan használjuk a telefonunkat. A magasabb fényerő, a 120 Hz-es képfrissítés, az Always On Display bekapcsolása, vagy például a játékok értelemszerűen gyorsabban szívják az aksit, de 6-7 óra üzemidőre még akkor is számíthatunk, ha a legmodernebb játékokat akarjuk kimaxolt grafikával 60 FPS-en tolni. Ami nagyon jó hír, hogy a Xiaomi úgy növelte jelentősen az akkumulátor kapacitását, hogy eközben a telefon tömege és mérete nem változott, sőt a Xiaomi 17 még valamivel vékonyabb is lett, mint az elődje, hiszen a telefon mindössze 8,1 mm vastag. A készülék megjelenése sajnos vagy nem sajnos, de alapvetően nem változott a tavalyi modellhez képest. A tökéletesen sík hátlap és keret rendkívül letisztult, mondhatni iPhone-szerű megjelenést kölcsönöz a telefonnak, és szerintem a hátlapi kamerasziget dizájnja is előnyére változott, bár ez nyilván ízlés kérdése is. Ami miatt mégsem fenékig tej fel az élet, hogy ez a kialakítás ergonómiailag nem a legpraktikusabb, a szögletes formák egyszerűen nem kompatibilisek az emberi tenyérrel. De a kompakt méretének köszönhetően a Xiaomi 17 még így is elég könnyen kezelhető, és amúgy tényleg egy szemedgyönyörködtető telefonról van szó. Beszéljünk kicsit a telefon teljesítményéről, mert itt azért tényleg van miről beszélni. Az itthon forgalomba kerülő modellben 12 GB RAM-ot és 256 vagy 512 GB tárhelyet találunk, a számítási kapacitásról pedig a legújabb Snapdragon 8 Elite Gen 5 processzor gondoskodik, 4,6 GHz-en üzemelő fő processzormaggal, ez nagyon sok, és Adreno 840 GPU-val, szóval a Xiaomi 17 az elődjeihez hasonlóan az egyik legkisebb, ízig-vérig csúcskategóriás telefon, ami tényleg brutális teljesítményre képes. Oké, de nem okoz-e problémát, hogy egy ennyire kicsi készülékházba préselték be ezt a csúcs hardvert? Kérdezhetnék sokan, és ez egy teljesen jogos kérdés lenne, hiszen ha emlékeztek rá, a Xiaomi 14 és 15 azért hajlamos volt egy miniatűr radiátorként működni, ha nagyon leterheltük. Nos, ezt értelemszerűen a Xiaomi 17-nél sem sikerült teljesen elkerülni, viszont nagyon nagy különbség, hogy amíg a korábbi modellek a 3D Mark tesztjein simán túlmelegedtek, konkrétan leálltak teszt közben, addig a Xiaomi 17 minden probléma nélkül végigviszi ezeket a 20 perces teszteket, és eközben a teljesítménye sem esik vissza vállalhatatlanul. Tehát a Xiaomi tényleg bámulatos munkát végzett a telefon hűtésével. És ezt tegyük hozzá, hogy itt már specifikus, mondhatni laboratóriumi tesztekről beszélünk. A hétköznapi használat során a legmodernebb androidos játékok is fixen, szigorúan 60 FPS-sel futnak,
miközben a telefon legfeljebb langyosra melegszik. Ha ennél is drasztikusabb példát keresünk, nekem igazi felüdülés volt, hogy egy 30 GB nyersanyagból készült videót gond nélkül összevágtam a telefonon, miközben ilyen feladatokkal a néhány éves csúcskészülékek is eléggé szenvedni szoktak. Kijelző. Mondhatnám, hogy erre egy szavunk sem lehet, de egy szavunk azért van rá, ez pedig az, hogy kiváló. 6,3 colos, 2656x1220 pixeles AMOLED panel, maximum 120 Hz-es képfrissítéssel, de az LTPO technológiának köszönhetően akár 1 Hz-re is le tudja csavarni a frissítési rátát, ami például az Always On Display esetében igencsak jól jön. A 2160 Hz-es PWM dimmingnek köszönhetően a szemünk sem fog kifolyni, de ha valaki érzékenyebb az alacsony fényerőnél jelentkező, szabad szemmel nem látható villódzásra, akkor a Xiaomi 17-nél dönthet úgy is, hogy PWM helyett DC dimminget használ, ami a pixelek áramerősségét csökkenti, így alacsony fényerőnél sem villódzik a kijelző. A kijelző támogatja a Dolby Vision, a HDR10 Plus és a HDR Vivid szabványokat is, a maximális fénysűrűsége pedig az elődjénél is nagyobb, 3500 nit. Ezek a paraméterek nagyjából minden szempontból megfelelnek annak, amit egy mai csúcskategóriás telefontól láthatatlanban elvárhatunk. Vibráló színek, jó betekintési szögek jellemzik a Xiaomi 17-et, a fényerő pedig a valóságban is kifejezetten versenyképes más telefonokkal, a kijelző tűző napon is tökéletesen látható. Két kis apróság, ami nekem nem annyira tetszett. Ha fényerőt alacsonyra állítjuk, akkor a kijelző enyhén szürkés árnyalatot kap, valamint ha nem manuálisan állítjuk be a fényerőt, akkor a telefon bizonyos esetekben, elsősorban kevés környezeti fénynél ezt hajlamos bántóan alacsonyra állítani, ami persze jó az aksinak, de nem annyira jó nekünk. A telefont az elődjénél valamivel nagyobb teljesítménnyel, kereken 100 wattal tudjuk tölteni, persze ha megvesszük mellé a megfelelő töltőt, ami már nem csak gyári töltő lehet, de bármilyen PPS szabványú töltő is. Az akkumulátorkímélő funkció kikapcsolásával 95%-ra alig 40 perc alatt tölthetjük fel az aksit, a maradék néhány százalékot viszont már elég öregesen teszi meg a telefon, így a teljes töltéshez majdnem egy órára van szükség. A vezetékes gyors töltés mellett 50 wattos vezeték nélküli töltés is rendelkezésre áll, a fordított töltés pedig már nem csak vezeték nélkül, de vezetékkel is biztosított, mindkét esetben 22,5 watttal. Nem beszéltünk még a kameráról, pedig ez is nagyon érdekes történet. A specifikációra ránézve az lehet az érzésünk, hogy itt nem sok minden változott, ugye ugyanúgy egy 50 megapixeles főkamera, egy 50 megapixeles nagylátószögű kamera és egy doppergés 50 megapixeles 2,6-szoros optikai zoommal ellátott telefotókamera van a gépben, Leica Summilux optikával. De ha a megapixelek mögé nézünk, akkor azt látjuk, hogy a főkamera és a nagy látószögű kamera szenzorát is lecserélték, ez pedig nagyon látványosan meglátszik a végeredményben. A Xiaomi 15 kamerája sem volt kifejezetten rossz egy 400 000 forintos telefonhoz képest, a Xiaomi 17-nél viszont szinte az összes nagyobb hibát kijavították. Sokkal jobb a dinamika tartomány, a színhűség, a fotók részletessége, tehát ha nem is kiemelkedő, de kifejezetten jó kamerát kapunk. Az előtthöz képest nagyon látványos különbség, hogy amíg a Xiaomi 15 más telefonok mellé téve jóval sötétebb fotókat készített, addig a Xiaomi 17-nél ez olyannyira megváltozott, hogy néha szinte átesik a ló túloldalára. Ez a két kép például nagyon hasonló fényviszonyok között készült, és látjuk, hogy ég és föld a különbség a világosságban. Ez itt pont nem annyira jó, a túlvilágos kép már kicsit elveszi a fotó hangulatát, és az is látható, hogy a háttér némileg túl exponált, de az esetek 95%-ában azért határozottan előny, hogy világosabbak a képek. Itt például konkrétan belevilágít a nap az objektívben, és látjuk, hogy az előtérben a fű még így is jól kivehető. Zoomolni 60-szoros nagyításig tudunk, itt már erősen látszik, hogy az 50 megapixeles kamerának megvannak a maga határai, és ha visszamegyünk, akkor azt is látjuk, hogy 30-szoros zoomnál sem az igaziak már a fotók, de például 10-szeres zoomnál, ha nem nagyítgatunk nagyon bele a képbe, akkor szabad szemmel már nem is látszik a minőségromlás. A portréfotók terén nem történt ekkora előrelépés, de a telefon némileg talán valósághűbben hozza létre a bokeh effektet. Ezen a képen az is látszik, hogy nem csak a hátteret, de a képbe az előtérben belógó ágakat is elmossa, így az összhatás sokkal inkább emlékeztet egy valódi fényképezőgépre. A telefon nagyon jól lövi be a mélységélességet is, ennél a képnél például a fókuszban lévő épület is több méterre van,
és látható, hogy a telefon így is tökéletesen eltalálja, hogy hol húzódik a háttér. A nagy látószögű kamera is új szenzort kapott, ez pedig drasztikusan meg is látszik a fotók minőségében. Itt nem is kell belenagyítanunk a képbe, hogy lássuk, mennyivel jobban néz ki a Xiaomi 17, mint a 15 által készített fotó. A különbség még szembeötlőbb, sötét környezetben. A telefon végre egy olyan nagy látószögű kamerát kapott, amivel éjszaka is lehet fotózni, különösen az éjszakai módot bekapcsolva kapunk egészen vállalható képeket. Ez nem csak a nagy látószögű kamerára igaz, az éjszakai fotók minden szempontból sokkal jobbak lettek, kivételt ez alól csak a zoommal készült portréfotók jelentenek, ami nem is meglepő, hiszen ez a telefon a telefotókamerát használja, ami ugyebár nem változott. Hogy használnám már a Xiaomi 17-et fotózásra? Minden további nélkül. És no, az kétségtelen, hogy nem ez a legjobb kamerás telefon, de azt gondolom, hogy egy év alatt annyit sikerült előrelépni, hogyha ma akarnék új telefont venni, akkor a Xiaomi 17 kamerája már biztosan nem lenne negatív vagy kizáró tényező. Sokat beszéltünk a hardware-ről, de mi a helyzet szoftveres téren? A telefon Android 16-tal és a Xiaomi HyperOS 3 rendszerével érkezik, amiben olyan érdekességeket találunk, mint például a Hyper Island, ami az iPhone dinamikus szigetéhez hasonlóan a kamera körüli kis kapszulában jeleníti meg a futó alkalmazásokat, mint például az óra, a hangrögzítő vagy a zenelejátszó. A Hyper Island egyszerre akár több alkalmazást is meg tud jeleníteni egymás mellett, amelyek között jobbra és balra húzással válthatunk. Az már más kérdés, hogy ilyenkor éppen az előlapi kamerát simogatjuk, ami nem feltétlenül tesz jót a selfie minőségének. AI funkciók szempontjából a telefon nem sokat változott az elődjéhez képest. Itt is kapunk AI írás funkciót, amivel például megfogalmazhatjuk vagy összefoglalhatjuk a jegyzeteinket, valós idejű tolmácsot, a hangfelvételeket leíratozó és lefordító funkciót, és AI feliratozást is, ami ugyan nem annyira jó, mint egy valódi felirat, de a YouTube automata feliratozójával azért felveszi a versenyt. Mindezek a szolgáltatások ráadásul egytől egyig magyarul is kitűnően működnek. És igen, most rád nézünk, Samsung. A telefonban emellett megtalálhatók a megszokott képszerkesztő AI funkciók is, mint a képek kiterjesztése, a zavaró objektumok eltávolítása, az utólagos bokeh effekt hozzáadása, a képek szépítése és az ég lecserélése. Ezek ugyan nem újdonságok, de továbbra is kiválóan működnek, és a gyakorlatban is nagyon hasznosak tudnak lenni. Sajnos a tavalyi modell egyik legmenőbb funkciója, vagyis a képeken látható tükröződés eltávolítása eltűnt a képszerkesztő funkciók közül, de remélhetőleg később visszahozza a Xiaomi. A Xiaomi 17-nél is lehetőségünk nyílik offline kommunikációra, vagyis az ezt a funkciót támogató többi telefont, például Xiaomi 15T vagy a Redmi 15 széria, akkor is felhívhatjuk nagyjából 2,5 kilométeres távolságból, ha nincs hálózati lefedettség. A telefon IP68-as por- és vízállósággal rendelkezik, van benne Wi-Fi 7, Bluetooth 6.0 és kijelzőbe épített ultraszónikus új lenyomatolvasó is, ami az arcfelismeréshez hasonlóan kitűnően és villámgyorsan működik, és ami nekem nagyon bejött, hogy az új lenyomatok felvétele is valamivel kényelmesebb lett, mint a korábbi modelleknél. Miért lepődtem meg a Xiaomi 17-en? Az elmúlt években hozzászoktunk, hogy a gyártók egyre inkább csak milliméterekkel araszolnak előre a generáció frissítéseknél, és bár a jóval nagyobb aksin és a jóval erősebb procin kívül olyan nagyon látványos újításokat a Xiaomi 17 sem kapott, a telefon pont annyit fejlődött az előző generációhoz képest, amit általában egy generáció frissítéstől elvárnánk. Jobb kamera, fényesebb kijelző, nagyobb töltési teljesítmény, jobb hűtés. Teljesítményben olyan készülékekkel van versenyben, amik több 100 000 forinttal drágábbak, a kompakt mérete ellenére pedig egy akkora akkumulátort gyömöszöltek bele, hogy ember legyen a talpán, aki lemeríti. És ami az igazi ütőkártya, hogy a telefon mindeközben 40 000 forinttal olcsóbb lett, mint a tavalyi modell. A 256 GB-os változat Magyarországon 360 000 forintért vásárolható meg, ami ugye 60 000 forinttal kevesebb, mint a Galaxy S26 alapára. Bár a Samsunggal szemben a Xiaomi csak 5 generációnyi operációs rendszer frissítést és 6 év biztonsági frissítést garantál a telefonjaihoz, ez még ezzel együtt is egy rendkívül kedvező ajánlat,
Szóval erősen fel kell kötni a gatyáját annak, aki ebben a kategóriában meg akarja szorongatni idén a Xiaomit.